1920-ban a Magyarország területi épségének védelmi ligája és a Védő Ligák Szövetsége egy pályázatot hirdetett. Egy rövid mottóra, ezt Papvári Elemérné Sziklai Szeréna nyerte, majd a későbbiekben ezt egy hosszú versé dolgozta át ezt a művet. Papvári Elemérné Sziklai Szeréna, hitvallás. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. Ez az én vallásom, ez az én életem, ezért a keresztet vállaimra veszem, ezért magamat is reáfeszítetem. Szeretném harsogni kétkedők fülébe, szeretném égetni reszketők lelkébe, lángbetűkkel írni véres magyar égre. Ez a hit a fegyver, hatalom és élet, ezzel porba zúzod minden ellenséged, ezzel megválthatod minden szenvedésed. E jelszót, ha írod lobogót sejmére, ezt, ha belevésed kardot pengéjébe, halottak országát feltámasztod véle. Harcos, ki ezt hiszed, csatádat megnyerted, munkás, ki ennek élsz, boldog jövőt veted, asszony, ki tanítod, áldott lesz a neved. Férfi, ki ennek élsz, dicsőséget vettél, polgár, ki ezzel kélsz, új hazát szereztél. Magyar, e szent hittel mindent visszanyertél. Mert a hit az erő, mert aki hisz győzött, mert az minden halál és kárhozat fölött az életurával szövetséget kötött. Annak nincs többé rém, mitől megijedjen, annak vas a szíve minden vésszel szemben, minden pokol ellen, mert véle az Isten. Annak lába nyomán zöldül a temető, virágdíszbe borul az eltiport mező, édes madárdaltól hangos lesz az erdő. Napsugártól fényes lesz a házatája, mézes a kenyere, boldogság tanyája, minden nemzetségén az Isten áldása. Magyar, te most árva, elhagyott veszendő, minden nemzetek közt lenn a földön fekvő, magyar, legyen hited, s tied a jövendő. Magyar, legyen hited és lészen országod, minden nemzetek közt az első, az áldott, Isten, amit néked címeredbe vágott. Szíved is dobogja, szavad is hirdesse, ajkad esztrebegje reggel, délben, este, véreddé, hogy váljon az ige, az eszme. Hiszek egy Istenben, hiszek egy hazában, hiszek egy isteni örök igazságban, hiszek Magyarország feltámadásában. Ezt a verset, tehát 1920-ban a pályázaton első helyezettel díjazták, majd a nyertes szöveg megzenésítésére 1921-ben írtak pályázatot, és ezt Szabados Béla nyerte meg. Szabados Béláról egy gondolatot szabadjon mondanom, Kőbányán hunyt el, és most itt vagyunk Kőbányán, a Szent László templomban, és a nyertes pályamű nyertes megzenésítését fogjuk hallani orgona átiratban.